Na, sziasztok! Ebben a mai videóban meg fogom mutatni, mit csináltunk a telepen. Tudjátok, ahol van a Suzuki Swift, vasmobil, vagy ki hogy hívja, kókányos tragacs, mindegy. És telefonnal vettem fel ezeket a fényképeket per videókat, ezért csak így bírom megmutatni képekbe. Először is volt egy olyan, hogy mentünk nagyban, pörgettük, kapartattuk meg minden, és csak hallottunk valamilyen kotyogó hangot, ilyen hangot, és mindjárt is megmutatom, hogy mi is volt ez. Itt is van az a videó. Hogy hívják, Suzuki GLX? Csinálj egy videót a katalizátorról. Ott elő, jó. Ott eltört. Ez már nagyon mozgott. Alapjártól adjad! Ki van szakadva. Igen. És azután jött az, hogy volt egy... felálltunk a aknára. Botinak a szép fejével. Ott, itt eltört, eltört, nem gondolkozott, csak eltört, itt maradt, így, szereltünk, kiszedtük a katalizátort, az itt van, és igazából mindjárt mutatok olyan felvételt, ami előtt még volt, meg volt még a katalizátor, és miután nem. Ja, meg mielőtt még nem esett volna ki a katalizátor, vettem bele 3 új gyertyát. Ez olyan videó, amikor még nem volt benne az új gyertya, ebből, na, ilyenkor még szerintem nem ment mind a 3 henger, de nézzétek és hallgassátok. Na, mehet, várjál! Traktor, igen. És most olyan videó, ahol már nincs bent a katalizátor. Itt van egyik. Ilyenkor már nincs bent a katalizátor. Jó, és megmutatom a másik videót. Ennyi, és mindjárt mutatok egy kis rallit. Bolondok vagyunk. Csak nézzétek. Ők is kérdezem fogni. Úgy van, Fake, visszalépett. Nagyon sok. És most jön a izgalmas rész. Mentem ilyen 40-50, gyere vissza. Mentem ilyen 40-50-nel, nem tudom, hogy 60-ra mentem-e. Mindegy. És azt képzeljétek el,
mindjárt rázumlak. Ott, itt van az a vajszínű Skoda, és én mentem. Alá szedtem, fék, kis gáz, és majdnem beledurrantottam. Alá kaptam, és szerintem picit hallatszódik is, hogy Boti ordibál. És akkor így ordít egy nagyon nagyot, nagyon nagyot, hogy tolassál már. És igazából ennyi. Már ugye ezt a videót, és amit most láttatok előbb, amikor rallizok, azt mondja, hogy azt 02.15-én vettem fel, igen. 2 óra 41 perckor csinálom a videót, nem mindegy. Az 15-én vettem fel, és ma 16-a van vasárnap, és ma fogom megcsinálni vagy a Bovdent benne, vagy mindjárt megtudom, hogy ugye itt van ez a cső, lesz jó torok, vagy azt hiszem az, és ugye az a cső itt, így ezt elfraxeltük ott, ezt elfraxeltük, meg ott is, mert nem bírtuk kivenni, még hosszabbítással se, hogy leraktuk ezt, azt sőt így ráhelgesszük így, kintre, azt a motorházatot meg kivezetjük. Vagy megcsináljuk a Bovdent, szerintem mind a kettőt megcsináljuk, nem vagyok még benne biztos. Ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel, és szerintem ma, holnap vagy valamelyik nap jön az új videó, hogy megvan a Bovden, megvan minden, és sziasztok!